estét kívánok, kedves nézőink! A Városi Kispolyás labdarúgóbajnokság első osztályában ezen a héten a 16. forduló mérkőzésein léptek pályára a csapatok. A játékhetet a harmadik helyen álló Bretton RT, Volt Fedél Kft. És a tabella 5. pozícióját elfoglaló C plusz E összecsapása nyitotta. Bajnokság első osztályában a 16. forduló nyitó mérkőzése Bretton RT C plusz V. Piros-fehérben, illetve fehér-pirosban a Bretton RT, amely az őszi idényben még Fedél Kft. Néven szerepelt, balról jobbra támad a képernyőn, világos kék mezben pedig a C plusz V csapata. Ez a C plusz V, amely igen nehezen tudott kiállni a mai mérkőzésre. Sok a sérült, sok a beteg játékos, de aztán végül mégiscsak sikerült úgy összehozni a csapatot, hogy egy cserével ki tudtak állni a mérkőzésre. A mérkőzés előtt Horváth Ferenc, a C plusz V csapatvezetője, csapatkapitánya panaszkodott, hogy az elmúlt találkozón sérülés szenvedett, eltörött a nagylábúja, és ezért igen kérdéses, hogy pályára lép a mai találkozón. A két csapat összeállítása: a Bretton RT kapuját Láng Péter őrzi, a kezdő csapatban pedig 12-essel Tóth Péter, 4-essel Borostyán Csaba, 9-essel Horváth Zoltán, 7-essel Balló Sándor, és fehér mezben szám nélkül Horváth Zsolt. A C plusz V kapujában Diszlő Péter, mezőnyben pedig 11-essel Mayer László, 5-essel Pocs Sándor, 12-essel Vadász Imre, 4-essel Müller Csaba és 2-essel Bors István. Mayer Diszlőnek adja haza a labdát. A C plusz V nem kezdte túl jól a 2002-2003-as bajnokság tavaszi idényét, hiszen a 14. fordulóban a Maratonsporttól szenvedett 5-3-as vereséget, majd a múlt héten a 15. fordulóban a Fevitától kaptak ki 11-6 arányban. A Bretton RT a dobogós helyezések valamelyikéért küzd az idei bajnokságban, és a 14. fordulóban egy fájó vereséget szenvedett 9-7 arányban a Fevitától. A múlt héten azonban javítottak, és a Sünyés Barátai csapatát 6-2-re verték. A Fevita, illetve a Bretton RT elnézést, jelenleg harmadik a tabellán 28 ponttal. A második Bombonnal szemben 5 pont a hátránya, és a Bádogos viszont ott van a nyakukon, ő is 28 ponttal rendelkezik. A C plusz V pedig a 6. helyen tanyázik. 7 győzelem, 1 döntetlen és 7 vereség az eddigi mérleg, 22 pont a megszerzett egységek száma. Borostyán, Tóth, Horváth Zsolt, Horváth Zoltán mutatott volna be egy impozáns megoldást, azonban nem jött be ott mellé. Veszi birtokba a labdát és dobja ki. Müller felé szállt a játékszer, azonban egy picit hosszú volt a labda. Tóth még mindig nála marad a labda, aztán most már Horváth Zoltán. Müllerben akad el. Bors, Mayer, Disztú is játékba avatkozik. Ott Horváth Zsolt
a levegőben lefüleli a labdát. Aztán Lány Péternek, a Bretton kapusának gurítja hátra. Csíkú szép bedobás következik. Az ötödik percben járunk. Gól nélkül Vadász. Lány Péter biztos kézzel veszi fel a guruló labdát a földről. Korostyán. Horváth Zoltán sarokkal szerette volna középre passzolni. Vadász Imre állta útját a labdának. Müller Borstól kapta a paszt, és nem is volt rossz a lövés. Láng védett, aztán nyújtóznia kellett, de a labda végül elkerülte a kaput. Az első szöglet a mérkőzésen Müller végzi el. Pott felé száll a labda. Mayerhez kerül egészen a felező vonalék Bors. Ez is egy jó meglátás volt, Mayer ívelte a labdát a védők mögé. Bors István azonban nem talált el túl jól. Tóth. Borostyán. Horváth Zoltán. Jók a cselep, Horváth még mindig gyönyörű gól. Diszlő Péter lábai között lőtte a labdát a kapuba. A hatodik, illetve most már a hetedik percben 1-0-ra vezet a Bretton RT. Horváth Zoltán a felező vonaltól indult meg. Két Csibuszvé játékos között is elsuhant, és aztán Diszlő Pétert is becsapta. Vadász. Ott. Müller. Csibuszvé bedobás következik. Bors kezében a labda. Horváth Zoltán fejelte vissza. Vadász. Ez a csel jó, a lövés sem rossz, azonban a labda pont középre érkezik, ahol Láng tartózkodik. Horváth Zsolt hosszan szökteti magát, Diszlő veszi fel a labdát. Ott. Müller Csabát rángatta Borostyán. Csépuszvé szabadrúgás következik. Bors a labda mögött. Lángnak kellett vetődnie, megpattant egy picit a sorfalon. Ez zavarhatta a kapust. Mayer. Bors. Vadász. Mayer. Ott. Kioszt egy kötényt, melyet majd Tud Péter mérkőzés után a portán leadhat. Borostyán. Bretton RT megpróbálja magára húzni a Csépuszvét, hogy kontrajátékot játszhasson, hiszen a kékeket gyors leindításokkal meg lehet lepni. Horváth Zoltán. Vadász Imre szerez labdát, aztán Müller Csaba zárkózik fel, Vadász kapja vissza. Tóth állt be a lövésbe. Mayer. Mayer.
Csiraki Borosján, szabadrúgás. 10. perc, 1-0-ás Bretton RT vezetés. Ott Müller, Lánk fogja a labdát. A két csapat őszi találkozóján a Bretton RT 4-3-ra nyert a Cséplőszű ellen. Az egy gólos különbség most is megvan. Tehát még csak 11 perce játszanak a csapatok. Messze van még a találkozó vége. Balló Sándor, Horváth Zoltán. Borostyán tette volna vissza középre a labdát az érkező Horváth Zoltán elé. Ott Sándor azonban jól zárt. Balló kezében a labda. Ott csúsztatja meg. Aztán Balló Sándor érkezik a másik oldalra. Most onnan próbálkozhat. Borostyán nem találta el. Pedig zavartalanul lőhette volna a kapura a labdát. Müller táborról, Lángvéd. Horváth Zsolt. Vadász lépett ki, és szerelte Horváth Zoltánt. Ott. Bors. Ez sem volt rossz. Láng bal lábbal. Vadász bedobása. Bors fejjel a kapu fölé. Borostyán. Horváth Zoltán. Balló. Vadász őrzi keményen. Horváth Zoltán most már a védők mögött. Disznő beleér ugyan a labdába, de hárítani nem tud. 2-0 az eredmény a 12. percben. A második találatot is Horváth Zoltán szerzi. Ez egy szép, okos támadás volt a Bretton RT részéről. Horváth Zoltán rohant a Cséplőszél védők mögé, kapta a labdát, és góllal fejezte be az akciót. Tóth. Borostyán. Tóth kapja vissza. Horváth. Közben 10-es számmal friss játékos a Bretton RT-nél, Major Attila személyében. Horváth Zsoltot váltotta. Vadász előzte meg Ballót, Müller, aztán Borostyán most már. Ismét Vadász, az aki szerel. Müller. Bors. Vezette az oldalvonalon túlra a labdát. A Bretton RT hozhatja játékba a labdát bedobással. Tóth. Kettes számmal Menyhelyi Zoltán a pályán. Major. Vadászról pattant ki a labda. Tóth. Vadász. Jól teszi tovább Müllernek. Borostyán. Tóth. Major indul be, nem kapja a labdát. Tud Péter és Borostyán passzolgatnak hátul.
kivárásra játszanak a fehérmezesek. Ott Müller, ott kapja vissza, egyből lő jobbal, a labda azonban messze elkerüli a kaput. Rossz, az előreívelés egy picit volt magas Major Attilának. A 16. percben járunk, 2-0-ás Breton vezetés. Müller, ott. Balló. Borostyán. Oldalon tűnik fel. Müller. Vadász. Tisztel. Bedobás következik. Túlnyomó részt a Breton Erte játékosaik birtokolják a labdát. Lángú dobja ki. És Balló összetűzése. Breton szabadrúgás következik. Menyhelyi. Tóth. Borostyán előzi meg Müllert, és el is választja a labdától. Menyhelyi. Balló be középre. Mayer szabadít fel. Ott keresztlabda Müllernek, aki hátrafelé rúgja a labdát, Diszlőnek kell kisegíteni a társakat. Müller, Bors, ott indul be, Mayer, jó volt a csel, Vadász, Tóthban akad el. Vadász Imre bedobása, Menyhelyi érkezett hátra és fejelte ki a labdát. Felé szállt Vadász bedobása. Mayer csúsztatja hátra a kapusának. Müller. Borostyán Csaba helyén 12-es számmal Szenner Zsolt. Hogy van már egy 12-es messzámú játékos Tóth Péter személyében a Breton Ertében, de Szenner meze fehérebb. Nincs benne annyi piros, így lehet őket megkülönböztetni. Müller a kapu előtt keresztbe lövi a labdát. Szenner. Dobja ki. Müller. Vadász a bal szélen. Kint volt már a labda. Lánd. Major csúsztatja meg. Diszlő veszi birtokba a labdát, aztán Müller felé dobja. Bors. Ott. Borssal kényszerítőzik. Borshoz kerül vissza. Menyhelyi. Huszadik perc. 2-0-ás Breton RT vezetés. Ott. Müller felé. Kapufa. Kapufa.
Müller Csaba 2,5 méterről ballal lőtt, és a kapufa tövét találta el. Azért akad lehetőség a Csé plusz V-nek is. Vadász Imrét Horváth Ferenc váltotta a Csé plusz V-ben 10-es számmal. Szenner. Bors sarokkal. Tiszt Péter. Pott. Bors. Pott kapja vissza. Mayer. Azt nem lehet mondani, hogy rohannának a játékosok, a csapatuk. Szépen nyugodtan, megfontoltan játszanak. Néha van egy kis lendület, ritmusváltás a játékban. Müller. Szenner húzta, vonta hatosan belül. Major lövése pedig elkerüli a kaput. Bors. Mayer. Szenner 5 szintette tovább. Holdvilág. Ha nehezét megcsinálja, azt a nappassz már nem jó. Elakadt potban Tóth. Major. Holdvilág fut keresztbe. Menyhelyi. Major könnyel műsködte el most ezt a helyzetet. Szenner ott várta középen a labdát. Ott. Horváth Ferenc felé, de túlságosan hosszú a labda. Kirúgás. 23. perc. 2,5 perc van hátra az első félidő rendes játék idejéből. Szenner. Pott támadta, és hátulról belerúgott a bokájába. Ezért jár a Bretton szabad rúgása. Menyhelyi. Major. Menyhelyi kapja vissza. Major a kezdőkörben, Szenner most már hosszú. Mayer. Müller. Kint volt már. Tóth. Major felé emelte a labdát. Tisztelő szedi fel. Szenner hagyja, hogy kipattogjon a labda a játéktérről. Menyhelyi. Nem értették meg egymást Szennerrel. Tóth helyére Horváth Zsolt érkezik. Ott. Horváth Ferenc hiába rohant, nem érte el a labdát. Szenner. Müller. Holdvilág. Mayer lábán pattan meg a labda, és ez volt az első félidő utolsó momentuma. Horváth Zoltán
a 7. és a 12. percben lőtt góljaival 2-0-ra vezet a Bretton RT. De nem jut be a labda a kapu előterébe. Bedobás. Máriási. Juhász elől Pukancsik ment. Megkezdődött a második félidő. A második játék rész elején Lánkszender, Vorostyán, Horváth Zsolt, Menyhelyi és Holdvilág a Bretton RT együttesében. A másik oldalon Diszlő, Vadász, Mayer, Hott, Horváth Ferenc és Müller. Mayer. Horváth Ferenc csinálna magának helyet, de Szenner megkerüli és megelőzi őt. Botlövése pedig a kapu mellé száll. Szenner. Menyhelyi. Horváth Ferenc. Holdvilágot csapta be, Vadásznak pedig egy picit hosszú. Pott Sándor és Mayer László vitatják meg az eseményeket a hátsó régióban. Közben a labda a Bretton RT védőinél. Vorostyán. Vadász előzte meg Menyhelyit. Mayer. Holdvilágba lövi. Menyhegy érkezik hátra és szerel. Horváth Zsolt most már. Müller érkezett vissza. Szabálytalanul. De előnyszabályt mutatnak a játékvezetők, hiszen maradt a labda a Bretton RT-nél, szöglet következik. Menyhelyi szöglete, Szenner felé szállt a labda. Szenner még mindig diszlő. Vadász. Horváth Ferenc. Müller zárkózik fel. Menyhelyi mellett lövi el a labdát, és Láng Péternek kellett nyújtóznia. Újabb szöglet, de most a másik oldalon. Korostyánban akadt el Horváth szöglete. Így bedobásra váltotta a sarokrúgást. Ott érkezett középen. De a kapu mellé lőtt. A Csipluszi az őszi idényben remekül alkalmazta a bedobás kombinációkat, de miközben ezt ecsetelem, Holdvilág megszerzi a Bretton RT harmadik találatát. 29. perc, 3-0 az eredmény. Gyors ellenakció. Holdvilág érkezett a jobb oldalon, és értékesítette a helyzetet. Tehát az imént ott tartottam, hogy a Csipluszi az őszi idényben jól alkalmazta a
bedobás kombinációkat, amelyek Bocs Sándorra éveződtek ki, rengeteg gólt szereztek így, azonban a mai találkozón még ezt egyszer sem mutatták be, még próbálkozás szintjén sem. Diszlő Péter lépett ki a kapujából jó ütemben, és Horváth Zsolt feje elől húzta le a labdát. Menyhelyi. Müller bedobása. Horváth Ferenc bedobása nem volt igazán pontos. Müller Csaba érkezett középen. Szenner. Mayer fejeli vissza. Menyhelyi. Horváth Ferenc szereli. A lövés pedig elkerüli a kaput. 31. perc, 3-0-ás Bretton RT vezetés. Láng dobja ki a labdát, Borostyán. Rossz helyre, Horváth Zsolt és Szenner közé. Pott bedobása, Müller mellel tovább, Pott érkezik, jobban lő, de az irányzék nem jó. Borostyán Oxival, Müller elé tette a labdát, Pekhére, Vadász. Müller Vadásznak vissza. Horváth Ferencet szerelte, Szenner szöglet. Müller szöglete, Vadász érkezik, és Müller ismételhet. Müller ismételt is, de a labda mindenki előtt elsuhant. Így fordulhat a Bretton. Borostyán Vadászra vezeti el rá a labdát, aztán Menyhelyhez passzol vissza, Horváth Zsolt. Ott piszkált közben, Menyhelyi. Szenner. Horváth Zsolt. Menyhelyi lőtt volna, Pott lépett bele. Horváth Ferenc lángvéd bravúrral. Pott Sándor szöglete, Borostyán fejeli ki zavartalanul, aztán Menyhelyi emeli tovább a labdát. Az utóbbi percekben a Csépúszfő birtokolta többet a labdát, és egy-két helyzet is belefért. Azonban gólt még nem sikerült szerezniük a kékmezeseknek. Horváth Ferenc Menyhelyi mellett nem tudta tovább passzolni a labdát. Ott ez szép megoldás, Vadász, ez sem lett volna csúnya, Szenner azonban összezárta lábait, megakadályozva ezzel, hogy kötényt kapjon. Mayer, Horváth Zsolt, Diszlő lép ki, és szabadítja fel a Csépülszé kapuját. Müller távolról lő a kapu fölé. Mayer, holdvilág. Csépülszé bedobás. Vadász.
Lang. Müller. Horváth Zsolt szerelné. És ez végül sikerül is. Balló. Horváth Zsolt esik el középen, de úgy tűnik nem véletlenül. Maier László buktatta, aki nem veszi jó néven, hogy lefújták a megmozdulást. Breton RT szabadrúgás következik a cséplőszé kapujától 9 méterre. Két tagú a kékmezesek sorfala, Holdvilág. Müller és Horváth Ferenc között ment el, aztán végül Maier szabadítja fel a cséplőszé kapuját. Pott. Müller. Vadász. Müller. A kapu előtt keresztbe suhan el a labda. Harminchatodik perc. 3-0-ás Breton RT vezetés. Balló bedobása. Inkább lábbal végzi el. Pott. Vadász még megmenti a vonal előtt, Ballóhoz kerül a labda. Major. Tóth. Pott lépett közbe. Müller. Jó a csel. Bors. Maiernek hátra, aztán Diszlő. Pott íveli előre. Vadász megy fel, és ő is fejelt középre, kifelé jár a szabadrúgás, Bors lökött. Tóth. Horváth Zsolt. Horváth Zoltánról pattant vissza a labda Bors Istvánra. Így a Breton RT hozhatja játékba a labdát. Tóth. Horváth Zsolt. Diszlő anyag eleganciával nyúl fel a labdáért, idegvérrel. Major hiába futott. Maier. Pott. Diszlő kapja vissza. Maier. Müllert futtatja a bal szélen, és Vadászt találja el Müller Csaba a kaputorkánál. Horváth Zsolt szép mozdulattal vitte tovább a labdát, de aztán végül ott előnyösebb helyzetben volt Vadász. Bors. Müller. Tóth emeli ki. Maier egyből vissza. Vadász perdíti tovább, de üres területre, olyan helyre, ahol nem tartózkodott játékos társ. Major. Horváth Zoltán. Balló. Bors. Pott. Müller be középre, nagyon szép volt a mozdulat és a támadás, és Pott Sándor azonban hibázott a befejezésnél. 39. perc, továbbra is 3-0-ás Breton RT vezetés. Horváth Zsolt. Balló. Maier szerelte. Pott.
Horváth Zoltán, hát... picit gyanús volt a megmozdulása, mint hogy a Horváth Ferencet rántotta volna. Ott 3-1-ben Bors, Láng véd, a kipattanó labdára pedig Tóth Péter érkezik oda elsőként. Csépülszvé akció vadász, gyönyörű mozdulattal szépít a Csépülszvé. Horváth Ferenc tette be laposan a labdát az érkező vadász elé, aki látványos mozdulattal jutatta azt a Bretton RT kapujába. 40. perc, 3-1 az eredmény. Láng. Mayer lehúzta a fejét, Balúnak pedig magas volt. Vadász. Mayer. Bors. Horváth Zsolt szereli. Balló. Horváth kapta volna vissza a labdát, Mayerben azonban elakad a labda, a vadász. Horváth Zoltán őrizte. Pott. Biztos. Bors. Pott Sándor kapja vissza középen. Aztán most már Ballói labda. Mayer. Horváth Zoltán. Horváth Zsolt. Három Bretton támadó, két Csépülszvé védő, és végül Mayerben akad el a labda. Horváth Zsolt. Mayer érkezik, és még bent tartja. Pott. Balló. Másodszorra eljut Horváth Zoltánig, de Diszl állta útját a labdának. Azt nem lehet mondani, hogy kevés hibával játszanak a csapatok. Major. 43. percben járunk. 3-1-re vezet a Bretton RT. Balló. Bors István becsapta, de vadász nem tudta. Balló. Ismét vadászban akad el a labda. Horváth Zoltán ott szereli. Aztán Horváth Zsolt gyűjti be. Balló elé emeli a labdát. Neki aztán keresztbe lövi a pályán. Mayer. Vadász. Láng kapus keresi az embert, embert kinek adhatná. Major. Horváth Zsolt. Mellé. Vadász. Horváth Zoltán előzte meg Borst. Balló. Müller érkezik hátra. Ballóhoz kerül vissza a labda. Mayerről pattant szögletre. Horváth Zsolt csúsztatta ki a labdát. Egészen pontosan 5 perc van hátra a mérkőzés rendes játék idejéből. Bors pedig mindenki feje felett átemelte a labdát.
A C plusz V, a bedobás joga. Ott Sándor kezében a labda. Müller kéri, kapja is, aztán Pottnak vissza Müller. Nem tudták végig játszani az akciót a Pott-Müller páros. Horváth Zoltán. Bors. Vadász. Horváth Zsolt. Müller. Bors fordul, láng véd. Bedobás. Müller bedobása. Pott érkezik. De túlfut a labda alatt. Balló. Müller perdíti fel a lelátóra. A 47. percben járunk. Egyre kevesebb az ideje tehát a C plusz V-nek. Disztl. Horváth Zoltán. Újabb C plusz V bedobás következik. Bors Vadász felé, kirúgás. Horváth Zoltán, Müller támadta. Major esik el, Bors mellett mehet tovább a játék. Horváth Zsolt, aztán Pott Sándor most már be középre. Vadász érkezik keményen, láng szedi fel a labdát. Láng rúgja ki. Horváth Zoltán. Müllerben akad el a labda. Horváth Zoltán bedobása. Major. Horváth Zsolt. Vadász. Rossz helyre. De marad a labda a C plusz V-nél, hiszen szabadrúgást ítélnek a játékvezetők. Vadász. Balló lépett ki és szerelt. Major. Horváth Zoltán. Balló most már visszaélnek a C plusz V-védők, és ez volt a kegyelemdőfé. És Horváth Zoltán érkezett, és mesterhármassal fejezi be minden bizonnyal a találkozót, hiszen a 49. percben 4-1-re alakítja a mérkőzés állását. Balló Sándor labdaszerzése után iramodott meg a Breton RT csatár hármasa, és végül Horváth Zoltán góllal fejezte be az akciót. Müller elkeseredett roham még a C plusz V oldalán az utolsó percekben. De különösebben már nem tudnak változtatni az eredményen. És vége a találkozónak. Horváth Zoltán mesterhármasa, valamint Holdvilág, illetve Vadász Imre góljaival a Breton RT 4-1-re nyerte a csatát, és így megőrizte dobogós helyét, a C plusz V pedig begyűjtötte idei, a tavaszi idénybeli harmadik vereségét is. A Breton RT győzelmével továbbra is dobogós helyen maradt. Az egykor szebb napokat látott C plusz V azonban visszaesett a tabellán. És hogy miért, azt megtudhatjuk az összefoglalókból. A 16. forduló előtt a tabella 11. helyén tanyázó Polyák BT a 4. Bádogossal mérte összerejét. A két csapat őszi találkozóját a Bádogos óvása miatt újra kellett játszani, akkor a zöldmezesek 3-2-re nyertek. A mostani játékra nagy iram volt jellemző, a fehérmezes Polyák támadásait kemény védekezéssel szűrte meg a dobogóra törő együttes, és a gyors ellentámadások komoly veszélyt jelentettek az újonc kapujára.
A szünetben 2-0-ra vezetett a Bádogos, és fordulás után is kézben tartotta az irányítást. A Polyák BT hiába váltott át agresszívebb játékra, csupán szépíteni tudott az 50. percben. A végeredmény 4-1 a Bádogos javára. A vereségnek az volt az oka, hogy megint nem tudtunk gólt lőni. Ez a harmadik meccs, hogy nem tudunk gólt lőni, hát így nem is lehet nyerni. Egyébként gratulálok az ellenfélnek, mert taktikusan futballoztak. Ezt jelenti, mikor a kispadon olyan játékosok ülnek, akit bármikor be lehet vetni, jól játszanak, hát ugye a úgymond cserepad is gólokat rúg. Öröm ezekkel a játékosokkal így játszani, de ez mindig is mondtam, hozzáteszem, az kell, hogy a csapatnak a 90%-a mindig itt legyen. A kiesés elől menekülő zöldmezes maratonsport az abszolút középcsapatként számon tartott Klubvecával találkozott. Az újonc maraton már a 10. percben vezetést szerzett, majd a nagy iramú játék közepette a kapufákat forgácsolták a játékosok mindkét oldalon. A második félidő elején egy 7 méteresből egyenlített a Feca, majd a maraton újabb menekülő próbálkozását is visszaverték a bordómezesek. Az utolsó 10 perc egyértelműen a maratoné volt, remekül védekeztek játékosai, és a kitámadó Klubfecát eredményes kontráikkal lepték meg. A találkozót némi meglepetésre 5-2-re nyerte a maratonsport. Kezdjük megszokni a légkört. Erre kellett ez a fél év. Egyelőre hozzuk a meccseket, viszont kiegyensúlyozott a mezőny, úgyhogy bármikor becsúszhat egy vereség. Érzésed szerint mivel tudtátok ma megverni a Fecát? A fegyelmezettebb játékunkkal. Mi szorosan embert fogunk, nem területet védünk, és ez nem nagyon ízlik egy ilyen játékos csapatnak, mint például a Fecát. Az lehet, hogy mi irányítottuk a játékot, de a gólokat ők rúgdosták, elég jól kontráztak, és nagyon jól védekeztek. Tehát beálltak Sündisznóba, és abból jöttek. Elő meg a Szabó Zoli jól megszervezte, ott a kérdőtök, ami berúgta. Nálam meg senki nem rúgta be. Az utóbbi két játék héten a kieső zónából gyűjtötte áldozatait az eddig 100%-os teljesítményt nyújtó Szépházak 94 ingatlan iroda. A Total Food legyőzése után a fehérmezes Sünés barátaival randevúzott a listavezető, és már az 5. percben előnyt szerzett. A Süné megpróbált ellenállni a Szépházak okos játékának, de a szerencse is elpártolt a baráti társaságtól. 25 percnyi játék után 3-0-ra vezetett a világos kékben játszó Szépházak, és fordulás után még 4-jel toldott a megtalálatai számát. A Sünének csupán helyzetekre és kapufára futotta erejéből, így papírforma eredmény született, a tabella élén álló együttes 7-0-ra nyert. A tavaszi szezonban jól szereplő Fevita a Cooper SC-vel csapott össze, és az eddigi meccseken rendkívül eredményesen játszó Fevita gyorsan 2 gólos előnyre tett szert. A Cooper SC nem esett kétségbe, és több gólszerzési lehetőséget is kidolgozott. A helyzeteit azonban kihagyta a gárda, így a Fevita a játékrész végén lőtt újabb gólokkal növelte előnyét. A második félidőben aztán megtalálták a góllövő cipőjüket a Cooper SC játékosai, és ennek köszönhetően nyíltá vált a meccs. 2 perccel a lefolyás előtt minimálisra csökkent a Fevita előnye, azonban a sárgamezesek még tartogattak egy találatot a végére, és így 7-5-re legyőzték a Cooper SC-t. A hagyományok a szíven sok gól volt, tehát a lényeg az, hogy nekem a mondásom szokott lenni, mindig egyet többet kell rúgni, mint az ellenfél, és akkor a végén nem kell számolni. Hát most 2-vel sikerült. Hát a menetelés most, majd jönnek a nehezebb mérkőzések, tehát a jobb csapatok, hát meglátjuk, remélem, hogy sikerülni fog, akkor egyet pontot elcsípni. A MÁV Gépészet Alba Kerámia 57 Kft. Bombon mérkőzésen a 8. percig kellett várni az első gólra, ekkor a Bombon szerezte meg a vezetést. A hátrányban lévő MÁV azonnal letámadta ellenfelét, és a félidő végéig 3-szor is bevette az állandó kapusa nélkül felálló Bombon hálóját. Mivel nem érkezett válasz ezekre a találatokra, a szünetre 3-1-es előnnyel a MÁV Gépészet vonulhatott nyugodtabban. A második 25 perce már az állandó kapusából állt fel a Bombon, és ez láthatóan megnyugtatta a csapatot. A 34. és a 38. perc között 3 gólt is lőtek, és ezzel már is náluk volt az előny. A különbség a későbbiekben már nem változott, a Bombon végül 5-4-re múlta felül a MÁV Gépészet Alba Kerámia csapatát. 5 kapus nélkül, így nehéz. Igen. És csak a kapusom múlt? Nagyban igen. Látszott a játékon is, hogy a második fél időben átvettük, én úgy gondolom a játékot. Sokkal többet volt nálunk a labda. Ennyit jelent egy jó kapus. Mindig 1 góllal kapunk ki, most is az utolsó gól öngól volt. Ha egy kicsit talán szerencsésebbek leszünk, akkor ezeket a meccseket ugyanígy 1 góllal nyerhetjük is. Az első körben 1 góllal nyertük, ezeket most 1 góllal kikapunk. Én nem hiszem, hogy nagy probléma lenne, megyünk tovább, aztán meglátjuk, hogy mire lesz ez elég. A forduló záró mérkőzését a Total Food és a Turulány vívta. A tavaszi idényt vereségekkel kezdő csapatok közül a Total Food kezdett elszántabban, és ennek köszönhetően a vezetést is megszerezte.
A folytatásban óriási küzdelem alakult ki, a hálók azonban az első félidő hajrájáig érintetlenek maradtak. Ekkor mindkét gárda kétszer vette be a kapukat, és ezzel a totálfut fordulhatott kedvezőbb helyzetben. A folytatásban növelte előnyét az első osztály sereghajtója, azonban a Turul elképesztő hajrába kezdett, és Zsinórban 4 gólt lőve a maga javára fordította az állást. A 3 pontot végül a Turul szerezte meg, miután 6-4-re verte a totálfut csapatát. Én szinte megmondom, 4-5-ször lőttek kapura, az majdnem mind bement nekik. Nem tudom, valahogy nem kaptuk el a ritmus, másodikban összejött és sikerült a győzelem. Ez a legfontosabb most ilyen állapotban. Fáradtunk egyértelműen, hát őknek is volt cseréjük, nekünk se. Végét jobban jutták szerint a idegekkel is, meg erőlétbe is. Végén nálunk egyértelműenek elszállt a vonala szerintem. És nem mentünk vissza idekezni, köztük én is ugye csináltam egy 2 perces kiállítást, szerintem is dőlt a mérkőzés. Nézzük a 16. forduló eredményeit. Bretton RT C plusz V 4-1, Poyák BT Bádogos 1-4, Maratonsport Klubfeca 5-2, Sünés Barátai Szépházak 94 ingatlaniroda 0-7, Fevita Cooper SC 7-5, MÁV Gépészet Alba Kerámia 57 Kft. Bonbon 4-5, Total Food Turul Line 4-6. A tabella élén a Szépházak áll 48 ponttal, második a Bonbon 36 ponttal, harmadik a Bretton 31 és negyedik a Bádogos szintén 31 ponttal. Aztán egy kis szünet, ötödik a Turul 24, hatodik a MÁV Gépészet szintén 24 ponttal, hetedik a C plusz V, nyolcadik a Fevita, kilencedik a Klubfeca, tizedik a Maratonsport. A kieső helyeken pedig 11. a Poyák BT 16, 12. a Sünés Barátai szintén 16, 13. a Cooper SC 12 és 14. a Total Food 5 ponttal. Az 1B-ben a 16. fordulóban a következő eredmények születtek. Track Trailer Zöldker 6-4, Ságépítő RT VDA 3-4, Más Tészta Fészeképítők 1-4, Erszábolba Logisztik Széphő Dekkebeu 3-2, Korral Hungária Taxi 5-3, Placbau FC Chelsea 5-0, Opsitos Fehérvíz 2-10. A Fehérvíz vezeti a tabellát 45 ponttal, második a Trák 40 és harmadik a Dekkebeu 31 ponttal. Negyedik az Erszáb, ötödik a Más Tészta, hatodik a Fészek, hetedik a Korral, nyolcadik a Zöldker, kilencedik az FC Chelsea, tizedik az Opsitos, a kieső helyeken jelenleg 11. a VDA, 12. a Ságépítő RT, 13. a Hungária Taxi és 14. a Placbau Veszprém Beton. Kedves nézőink, a 17. fordulóban, azaz jövő hét kedden és csütörtökön a Turul Line a C plusz V-vel, a Cooper SC a Bretton RT-vel, a Bádogos a MÁV Gépészettel, a Szépházak a Poyák BT-vel, a Klubfeca a Fevitával, a Bonbon a Maratonsporttal, a Total Food pedig a Sünés Barátai csapatával méri össze erejét. Műsorunk végén megköszönöm figyelmüket, viszontlátásra!